Sziasztok! Ez nagyon fura lesz, mert nem szoktam kamerának beszélni. Meg a hajamat sem szoktam úgy levágni, hogy egyenes legyen. Na, szóval akartam csinálni egy ilyen kis évértékelőt, és mivel teljesen lyukos az agyam, ezért fel is írtam magamnak dolgokat, hogy mikről akarok beszélni. Szóval ez a cosplay dolog, ez ugye tavaly nyáron indult, vagy tavasszal, nem tudom, mert igazából a május is már nyár, szóval mindegy. És hát ugye ez volt az első teljes év, és nagyon sok változás is történt idén, úgyhogy mindenképpen akartam arról beszélni, hogy mi az, amit így... Hát mert én olyan vagyok, hogy így eszembe jut valami, hogy akkor meg kéne csinálni, és 5 perc múlva már ezen agyalok, meg már elkezdem csinálni az előkészületeket. Nem nagyon terveztem sok dolgot, mint ahogy ezt a videót se, nem csak eszembe jutott, és aztán már itt is vagyok. De hát a cosplay is ilyen volt, hogy igazából már nyilván évek óta gondolkodtam ezen, meg mindig szerettem, meg érdekelt, és igazából így rájöttem, hogy jó, most így mire várok, hát csak elkezdem, az kész. Viszont ahogy csináltam, már így, mikor már 1 éve csináltam, akkor rájöttem, hogy oké, ezt így lehetne sokkal jobban, és minden apró pici részét jobban csinálni. Tehát, hogy nem azt mondom, hogy mindennel probléma volt, hanem az, hogy oké, most ez volt egy ilyen amatőr szint, és egy picit fentebbi szintre kéne emelni. Nyilván nem akarok túl messzire lőni ezzel, és ismerem a korlátaimat, de hogy basszus lehetne ezt jobban csinálni. Kezdve azokkal, hogy mondjuk milyen fotókat töltök fel, és ebben például tök nagy segítség, hogy találtam egy fotóst, aki hajlandó engem fotózni, ami tök jó, úgyhogy köszi András. Szóval most már nem az én béna telefonos önfotóim vannak, vagy az, hogy valaki más készít rólam, csak szintén az én saját telefonommal, ami azért nem olyan, mint egy rendes kamera. Viszont már ezelőtt is elkezdtem azzal foglalkozni, hogy akkor legyenek már jobbak a fotók, jobb legyen a koncepció, előre meg legyen határozva, vagy jó, akkor nem tudom, berendezzük a helyszínt, nem csak úgy random kimegyünk valahova, hogyha nem a szobában, hanem utcán, hogy valami olyasmi, ami illik ehhez, megbeszélni előre, hogy milyenek a fényviszonyok, és amikor bent fotóztam, akkor meg beállítottam, használtam ezt a lámpát, amivel most az arcomat világítom például. Egyébként ilyen tutoriálokat is elkezdtem csinálni, ilyen rövideket, hogy amúgy hogy kell nem nagyon bénának lenni. Szóval ezek ilyen hasonlóan ilyen kezdőknek szóló dolgok. Úgyhogy ez volt az egyik például, de hogy maguk a cosplayek is jobbak legyenek, és ebben meg az segített, hogy hát szerintem az évet úgy kezdtem, hogy volt egy parókám, meg a saját hajam, ami nagyjából ugyanúgy nézett ki, mint most, hogy egyszer be volt festve vörösre, vagyis hát többször is, aztán csak így ráhagytam, és így jól lenőtt, és akkor most így itt teljesen sötétbarna, itt meg ilyen, hát ez csak a fényben látszik, hogy tényleg vöröses, itt barnának tűnik, csak világosabbnak. Mert hogy annyira nagyon nem jött még ki, de azért az élénk vörös sincs benne, úgyhogy ez most így nagyon semmire nem alkalmas, ahogy most kinéz a hajam. És hogy van a másik parókám, ez a szőke, amit ugye a Mandokonon vettem random, mert így egyszerűen megszólított rám, talált, láttam, hogy látszott rajta, hogy ez jó minőségű, és tényleg az. Ezt azért tudom, mert azóta vettem néhányat használtan, amik amúgy annyira nem azok. De tök jó, hogy vannak. Ugye az első volt a zöld, amit megtaláltam, így nagyon olcsón használtam, és ugye ez tök jó, hogy használtam, mert nyilván ennek a koncepciónak az a lényege. Úristen, mennyit fogok beszélni amúgy, szerintem szét fogom szabdalni ezt a videót, mint a régi ruháimat, hogy cosplayeljek. Maximum megcsinálom több részesbe, vagy nem tudom, tehát hogy annyi mindent mondanom kell. Szóval, hogy végülis az a koncepció lényege, hogy környezettudatosan csináljuk, és az egy része, hogy mondjuk megvettem egy parókát, és ezt több jelmezhez is használom, viszont mi van, hogyha eleve használtam, veszem őket, hát az nyilván sokkal jobb, úgyhogy vettem is egy zöld parókát, mondjuk ezt annyira sok cosplayhez nem lehet használni, mert nincs annyira sok zöld hajú karakter,
szöke azért lényegesen több van. De egyébként már használtam is 2 karakterhez, az egyik az Shitu volt a Code Geass-ből, a másik meg ugye Kuki Shinobu Genshinből. Ahhoz kicsit be kellett formázni, és én nem tudok parókát formázni, szóval nyilván iszonyat béna lett, de mindegy. Hát igen, sok mindent meg kell még tanulni. Aztán ugye vettem egy, mit is vettem? Igen, a vöröset vettem, szerintem ezt nem is olyan rég. És közben meg ugye, és ez átvezet a másik témára, Coffee keresztül sikerült szereznem egy fehér parókát is. Szóval, hogy ezek azért segítenek, hogy több dolgot tudjak megvalósítani. És hát akkor beszélnék a Coffee-ról. Ugye ez már tavaly ősszel is létezett, ez olyasmi, mint a Patreon, de egyébként biztos, hogy sokan ismeritek, meg cosplayerek is ismerik, már használják. Szóval ennek igazából csak az a lényege, hogy ott lehet engem támogatni, lehet küldeni egy kávé árát, ennyi. Amúgy így 2 euró van beállítva. Ja, hát ugye lehet egyszerit, meg havit. Amúgy ez a 2 euró, ez nem olyan sok, meg hozzátenném, hogy nem is kapom meg az egészet, mert nem tudom, vagy a Coffee, vagy amin keresztül utalod a PayPal veszi le, de most már tök jó, új fejlemény, már lehet bankkártyával is, nem csak PayPal-lal, úgyhogy tök jó. És hát ja, szóval ott indítottam egy ilyen célt, hogy fehér paróka, és amikor összegyűlt az összeg ezekből a rendszeres meg egyszeri támogatásokból, akkor ugye megvettem ezt a parókát, azóta már így amúgy bemutattam valamennyire. Szóval, ja, és ezt nyilván szeretném rendszeressé tenni, mert azzal, hogy így van egy cél, így ti is látjátok, hogy hát tényleg, hogy ezekkel a támogatást, ezeket visszaforgatom, és tényleg azért van egy ilyen lehetőség, hogy jobb legyen, amit csinálok. Tehát több eszköz legyen hozzá, nyilván ezt is használtam, vettem amúgy, szóval nem arról van szó, hogy most így eldobom az eredeti koncepciómat. Szóval, ja, és már el is indítottam egy új célt, ez egy hosszú fekete paróka lesz, ami nagyon sok karakterhez hasznos egyébként. Nem is tudom, hogy a fehér vagy a fekete az, ami több dologhoz jó, de egyébként meg nyilván befektetés, mert később mindig jöhetnek új ötletek, hogy tényleg ez is jó. De most egészen konkrétan hát nem tudom ki Yu-Gi-Oh-zik, de én Traptrix player voltam, és hát abba az egyik kedvencem a Vesiculo volt. Egyébként erre így ne keressetek rá, hogy Vesiculo, hanem csak úgy, hogy Traptrix Vesiculo, mert különben más dolgokat ad ki. Végre volt szabadidőm, ugye most szabadságon vagyok, így a téli ünnepek alatt, és hát volt időm foglalkozni ezzel, úgyhogy ezt meg is mutatnám most. Hát van ugye ez a szoknyám, amit már ismerhetnek azok, akik látták néhány, hát egy fekete szoknya, ez bármi, ez jó, levagdostam az alját, minden ruhámnak egy idő után az a sorsa. Aztán volt egy ilyen fehér kis, nem tudom, valami, és ezt meg befestettem, meg csináltam egy fűzőt az oldalára, illetve mindkét oldalára, és hát, ja, ehhez kéne a fekete paróka például, viszont nagyon király lesz, hogyha kész lesz. Már tökre várom. Mert ez egy nagyon izgi jelmez, és nekem iszonyat tetszett ez a fehér, viszont fekete fűző van rajta, és zöld közben, meg ilyen színátmenetes, tehát rohadtul imádom. Egyébként Yoimiával is haladtam. Ehhez hímezni kellett például. Sose hímeztem még cosplayhez, úgyhogy ez látszik is. Egyébként ezt majd ki fogom vasalni, meg ilyenek, csak most túljavasolom, és még itt nem kezdtem el használni. Mindegy. Na, és van egy Nezukon kívül van egy másik nagyon hosszú távú projektem, mert hogy soha nem lesz olyan hosszú, és még mindig barna a hajam, mint Raftaliának, de maximum megcsinálom egy picit rövidebb hajjal, és akkor az a gyerekverzió lesz, bár ezt annyira nem akartam, mert igazából nem vagyok gyerek. Itt van Raftaliának a ruhája, ugye elfogyott a fekete festékem, textilfestékem, szóval így vettem valamikor, és most volt időm így befesteni a hátulját is, szóval most már full kész van. Egyébként ennyi erővel feketéből is összevarhattam volna, mert annyi festéket el kellett erre használni, hogy hát igen, ezt nem gondoltam át, mert hogy az egész ruha piros volt, ugye? Jó, vagdosni is kellett rajta egy csomót,
De most már kész van ez a ruha, úgyhogy már csak egy-két apró dolog kell. Ezt, ha jól tudom, anyám hozta Tibetből még nagyon régen, úgyhogy ez tökéletes lesz, nem tudom, valamiért tökre illik hozzá. Szóval ezeken dolgoztam most így a szünetben. Nyilván még fogok, mert még tart. Most ugye vízkeresztig igazából lesz időm ezzel foglalkozni. Hát igen, szóval ez megint csak átköt arra, hogy amúgy akartam arról beszélni, hogy jó, nyilván az utóbbi hónapokban annyira nagyon nem voltam aktív, pedig végeztem az egyetemen, ami azt jelenti, hogy nyilván a munkára több időt fordítok azóta. És hát a másik meg az, hogy nyilván ugyanekkor kezdődött el az is, hogy na jó, akkor most ebbe kéne egy szintet lépni, és ez meg azt jelenti, hogy nyilván sokkal több idő elkészíteni egy cosplayt, mert azt szeretném, hogy jobb minőségű legyen, jobb fotók legyenek róla, más dolgokkal is foglalkozom, például a social media, hogy valahogy viszonylag konzisztensen legyen kezelve, ebbe is nagyon sok ilyen változást akarok csinálni, meg ugye elkezdtem videókat csinálni, és ez úgy kezdődött, hogy az egyetemen amúgy volt az utolsó fél évben egy videós órám, és oda kellett egy beadandót csinálni. Akkor készült el az első ilyen hosszabb lélegzetvételű videóm, amivel iszonyat sokat szenvedtem, és egyébként nem egyedül, szóval nyilván innen is köszi a segítséget. Szóval az is egy újdonság, de hogy ez tényleg rengeteg idő, és csomószor, amikor van egy kis időm, akkor nem akarom csak így összekapkodni, hogy jó, hát akkor ezt most gyors megvarrom, csinálok egy pár, nem tudom, fél óra alatt csinálok egy videót, mert ennek nincs értelme, de hogy, na igen, szóval, hogy nyilván nem volt mostában olyan sok tartalom, és ezért tényleg így bocsi, de közben meg szeretném azzal kompenzálni, hogy amikor van, akkor ez tényleg olyan, hogy azért így megéri engem követni, vagy akár támogatni, de persze nem akarok senkit cserben hagyni, mert hogy azért nyilván érzem én is, hogy van egy ilyen felelősség, hogyha egyszer sokat posztoltam, akkor utána nem tűnhetek el csak úgy. Mert akkor nyilván okkal gondolhatjátok úgy, hogy hát akkor nem követem tovább, meg nem támogatom tovább. Szóval persze nem akarom ezt elhanyagolni egyáltalán, sőt, nagyon komoly terveim vannak, de hát nem lesz minden héten fotózás. Ez azért így látszik sajnos. És hát a fotókkal kapcsolatban meg így, hát nem fogom spamelni őket, ez mondjuk jó hír azoknak, akik nem szeretik, hogyha valaki sokat posztol Instagramra. De ja, szóval, hogy egy része ugye fizetős is kofin van fent, tehát hogy ez meg azoknak jó hír, akik akarnak támogatni, hogy nyilván kaptok ezért valamit, nem csak úgy fizettek, hanem ott vannak ilyen dolgok, hogy van egy fotóshoot, mondjuk Koki Shinobu, ezt egyébként magamnak csináltam telefonnal, úgyhogy ez kivétel, és hogy ott nagyon-nagyon sok fotót csináltam, néhány az ingyenes, a többi meg fizetős, és azon belül is van ugye 2 kategória, az egyik az, hogy amúgy azért nézek lefelé, mert mindig birizgálok valamit, mert nem tudom, itt egy random szalag, lehet, hogy jó e-mailhoz kelleni fog majd, nem tudom. Szóval, hogy aki rendszeres támogató, meg aki egyszeri támogató, azok is külön elérnek fotókat. Jövőre így az a tervem, hogy akkor így azért kicsit többet foglalkozzak ezzel, mint mondjuk az utóbbi hónapokban. Befejezzem ezeket a jelmezeket, mert egyébként igaz, hogy nem voltak új fotózások mostanában, viszont nagyon sok cosplay-jel haladtam, de egyik se lett kész. Bár egyébként van olyan, ami kész van, és ahhoz egyébként még pont okés ez a hajam is, tehát ahhoz nem kell paróka, bár barna parókám úgy sincs, ugye, mint mondtam, szőke van, zöld, piros, tehát hogy nem vörös, hanem ez a Ariel piros, meg ez most ez a fehér, ez az új. Szóval a Grúból az egyik kislány, aki amúgy annyira nem kicsit szerintem ilyen 14 éves lehet, mert már pasizik. Szóval, hogy teljesen ugyanúgy nézek ki, mint ő. Szóval nem volt egy nagy erőbefektetés, mert gyakorlatilag majdnem mindenem volt hozzá, csak be kellett festeni egy pólót, az kész. És ez azért jó egyébként, mert ezzel tudok menni konra is, mert hogy én ennélkül a szemüveg nélkül nem látok, nincsen kontaktlencsém, nem is akarok, és az meg tök kényelmetlen, a folyton le kell venni, nem tudom, bár annyira nem gyakran megyek konra, eddig kb. 3-szor voltam. Szóval, hogy az tök jó, mert hogy szemüveges a csaj, és
bárhol tudom oldani, nem csak egy fotózásom. A kakjóin is azért volt jó, mert nekinek napszemüveges outfitjét csináltam meg. Na, szóval, hogy lesznek dolgok, jó lesz az új év, igyekszem foglalkozni ezzel, és nagyon-nagyon köszi mindenkinek, aki így követett, akkor is, amikor még tök szar volt. Tehát az elején emlékszem, olyan béna képek készültek, meg ilyen tök low effort Lara Croft, meg minden, és ahhoz képest most meg itt tartunk, hogy ilyen ruhákat csinálok. Ami nyilván nem a világ teteje, és még mindig mindenbe lehetne így fejlődni. Igyekszem továbbra is úgy fejlődni, mint eddig, és hát tényleg nagyon köszi, hogy követtetek így ebben az évben, meg tudtátok várni azt, hogy egy kicsit lépjen szintet a dolog, meg azoknak is köszi, akik így a zöld koncepció miatt támogatnak, és amúgy egy tök fontos dolgot elfelejtettem mondani, hogy az online közösségen kívül próbáltam egy kicsit a helyit is építeni, ugye létrehoztam egy Facebook csoportot a Csongrád megyei cosplayereknek, már hogy így nem volt, igazából csak észrevettem, hogy hát amúgy nincs szegedi csoport, miért ne lenne, mert mindenféle csoport van. Szóval miért ne lenne? Miért ne lenne cosplayeseknek? Szóval, ja, ezt elindítottam, akarok szervezni ilyen találkozókat is itt Szegeden, nyilván így mindenkit szívesen látunk, akár szegedi, akár környéki, akár csak mondjuk volt itt egy fotózása, és azt akarja felrakni a csoportba. De ja, szóval szeretnék egy ilyen helyi közösséget is. És ja, ennyi. Úgyhogy várom a következő évet. Mindenkinek nagyon boldog új évet, mert most már 28-án, most már késő karácsonyt kívánni. Úgyhogy ja, legyetek jók. Na csá!